Sziasztok gyerekek! Hát én Péter Nagy vagyok egy újabb videóval, és ebben a videóban van egy rossz hírem, meg egy nagyon jó hírem. A rossz hír az az, hogy abba hagyom ezt az egész csatornát, fölösleges szerintem ez így nekem, mert kamerával meg telefonnal nehéz az egész. Lett bandicamem számítógépre, és gameplayeket fogok legtöbbet csinálni. Meg majd lesz ilyen kamera, meg mindenféle, amivel majd tudom magamat is videózni. Na, szóval, igen. Hát ez van. Abba hagyom ezt a csatornát. A másik csatornámnak az lesz a neve valószínű, hogy MMC Peda. Mert az ide nekem tetszik, nem éne. És ha nem, akkor mindenképp csinálok el egy bejelentőt, hogy mi lesz a neve. És akkor ezt a csatornát abba hagyom, és hogyha ott tetszenek a videók, akkor iratkozzatok fel oda, és akkor sziasztok!